Állni karbatett kézzel a csillagok alatt, hallgatni az éjszaka csendjét, a távoli sejtelmes zörejeket, erdei állatok hangját, szinte semmihez sem hasonlítható érzés. Ilyenkor megáll az idő, ilyenkor átváltozunk gyermekké. Elfelejtjük mindennapi dolgainkat, és csak érezzük a felénk boruló éjszaka végtelenségét. Napjainkban a döbbenetes technikai fejlődés következtében hihetetlen mennyiségben szerzünk újabb és újabb ismereteket az univerzumról. Elképesztő méretű és minőségű távcsöveket építünk. űrszondáink lassan kilépnek a naprendszerből. Mégis, ma is van egy olyan nélkülözhetetlen segítsége ennek a tudománynak, melyre amíg világ a világ, mindig is szükség lesz. Ő pedig nem más, mint az amatőr csillagász. Az amatőr csillagász, aki kedve szerint lazíthat a tudomány megkövetelte szoros kötelékeken, és érdeklődése, megfigyelési tevékenysége mellett teret adhat a mindebből fakadó csodának is, amit úgy hívnak érzelem. Ebből alakult ki a talán egyik legszebb szabadidős tevékenység. Az éjszaka csodái mellett nem tudunk egyetlen várrendítással elmenni. Mindenkit valahogyan megérint a csillagos égbolt látványa. Van, aki ha felnéz, elgondolkozik a tér és idő egybefonódásán, van, aki a távolságot, a végtelenséget érzékeli, és van, aki csak bámulja a csillagokat. Madarász Kincső vagyok. Tartsanak velem, hogy mélyebben megismerhessük a Magyar Csillagászati Egyesület amatőr csillagászainak munkáját. Állok az ablak mellett éjszaka, s a mérhetetlen messzeségen át szemembe gyűjtöm össze egy szelíd, távol csillag remegő sugarát. Billió mérföldekről jött a fény, jött a jeges, fekete és kopárterek sötétjén lankadatlanul, s ki tudja, mennyi ezredéve már. Egy égi üzenet, mely végre most hozzám talált, s szememben célhoz ért, s boldogan hal meg, amíg rácsukom fáradt pillám koporsó fedelét. Tanultam én, hogy által szűrve a tudósok finom kristályműszerén, búsföldünkkel s bústestemmel rokon elemekről áthírt az égi fény. Magamba zárom, véremmé iszom, és csöndben és tűnődve figyelem, mi ősi búd zokog a vérnek a fény, földnek az ég, elemnek az elem. Tám fáj a csillagoknak a magány, a térbe szétszórt millióm árvaság, s hogy össze nem találunk már soha a jégen, éjjel, s messziségen át. Hobbim a csillagos ég, 1969. Kolin György filmje, máig legendásnak számít amatőr csillagász körökben. Akiket ebben a filmben bemutatott, azoknak nagy része már nincsen közöttünk, de hát a szívünk merig az emlékük. Maga az amatőr csillagász mozgalom persze nem 1969-ben kezdődött, jóval korábban, a 40-es évek elején, amikor megjelent a távcső világa, és egyfajta útmutatóként szolgált az összes magyar amatőr csillagász számára, aki szeretett volna magának távcsövet, de csak építeni tudott. Ez a fajta építő mozgalom aztán később teljesen kiszélesedett, és nem csak magán csillagvizsgálók, hanem bemutató csillagvizsgálók is születtek ennek nyomán.
A Kulini mozgalomnak egy nagyon fontos eleme volt a Magyar Csillagászati Egyesület létrehozása. 1946 és 49 között létezett először ez az egyesület, később búvópatakként itt-ott feltűnt, de csak 1989-ben alakult újjá. Ezen az alakuló közgyűlésen Kulin György még velünk volt, megszólalhatott, ilyen formában is utunkra bocsátott minket, hogy vigyük tovább a lángot, az zászlót, vagy éppen a távcsövet. Kevés olyan egyesületet vagy mozgalmat sorolhatnánk fel Magyarországon, vagy akár az egész világban, amely töretlenül és lelkesen működik. A csillagászok azonban ilyenek. Ennek egyik oka minden bizonnyal abban keresendő, melyet már filmünk elején említettünk. Akit egyszer rabul ejt a csillagos ég látványa, többé nem tud szabadulni tőle. A másik ok az a szervezettség, melynek köszönhetően ezek az emberek összetartanak. Az egyesület rendszeres kapcsolatban áll velük, értesíti őket az égbolt jelenségeiről és azokról a rendezvényekről, ahol találkozhatnak és kicserélhetik tapasztalataikat. Hol és milyen szinten dől el, hogy ki milyen mélységig merül bele a csillagok világának tanulmányozásába? Ez nagyon sok mindenem múlik, elsősorban azon, hogy kinek milyenek az adott lehetőségei. Mindenki látja ezeket a fantasztikus felvételeket, amiket az űrtávcső vagy óriás távcsövekkel készítenek, vagy amatőr csillagászok, nagyon profi amatőr csillagászok. Sokan vannak olyanok, akik szeretnének ilyen gyönyörű képeket készíteni, ők elmennek az asztrofotózás felé. Van, aki kicsit kis tudósként szeretné tanulmányozni az égboltot, egyes adott jelenségeket, akár a naptevékenységet, akár az üstökösök világát, akár a különféle mélyégobjektumokat. Tehát ez borzasztó széles paletta, és nem is lehet igazán pontosan rá választ adni. Ez egy elég komplex világ. Mi elsősorban azt szeretnénk, hogy minél több amatőr csillagász találkozzon egymással személyesen. Nem csak a virtuális világ létezik, hanem még megvan a régi, a jó öreg bejáratott háromdimenziós világ is. Szerintem a távcsöves bemutatás az amatőr csillagászatnak egyik talán legszebb része. Itt a Polaris csillagvizsgálóban hetente 3-szor érkeznek látogatók, és ami számomra megdöbbentő és még mindig az, hogy rengetegen vannak, akik még soha nem néztek távcsőbe, nem ismerik azt az élményt, amit mi próbálunk nekik nyújtani. És hát a legfontosabb dolog talán, ami itt zajlik, az az, hogy mindenféle kiegészítő digitális technika, képrögzítés, közvetítés, bármiféle elektronikus kütyűnek a közbejötte nélkül az emberek saját szemükkel tudnak belenézni a távcsőbe, és tényleg megtapasztalhatják azt az élményt, amit régen-régen Galilei, aztán Kepler és a koroknak a nagy-nagy csillagászai megélhettek. Felfedezhetik újra az égboltot, felfedezhetik újra az égi testeket, amiket régebben felfedeztek távcsövön keresztül. Pillancsunk bele egy kicsit az 1969-es Hobbim a csillagos ég című Kollányi Ágoston filmbe. Hogy is volt ez akkor? Na, de olyan jól esik hallgatni, amikor mondják azok az emberek, akik belenéznek. Te, gyere csak Pista, nézd bele! Olyan közel hozza a holdat, hogy bele lehet köpni. Egy másik azt mondja, olyan, mint az ementális hajt, olyan lyukacsos. Ez aranyos. Vajon változott valami azóta? Változott persze. A technika, a műszerek fejlettsége. Már amatőr távcsövekkel is egyre mélyebbre hatolunk az univerzumban, pontosabb, komolyabb felvételeket tudunk készíteni bizonyos égitestekről. De egy valami, mint láttuk, nem változott. Az amatőr csillagász csodálatos elhivatottsága. Hát a Jupiter az... Jupiter már bocs, az már odébb van. A Szatyorn. Projektorra, csak olyan, hogy vissza, mindjárt vissza.
Te gyakorlatilag mondhatom azt, hogy akkor a csillagos ég az egy univerzális kapocs az emberek között. Az égbolt mindenki, így is lehet fogalmazni. Aki csillagászattal kezd foglalkozni, alig várja, hogy szert tehessen első távcsövére, melybe először belenézve hirtelen kinyílik az univerzum. Ezek azok a felejthetetlen pillanatok, amelyek egy életre belevésődnek emlékezetünkbe, és óriási lökést adhatnak a csillagászattal való, még szorosabb kötelék kialakulásának. Van, aki megmarad a vizuális észleléseknél, van, aki tovább lép, és fotografikusan örökíti meg a látottakat. A csillagos éggel való közelebbi megismerkedés első és legfontosabb fázisa, amikor az amatőr csillagász belenéz a távcsőbe. Erről tudnál egy kicsit mesélni, ennek jelentőségéről? A távcsőbe való betekintés hatalmas élményt nyújt mindenkinek. Ezt tapasztaljuk akkor, amikor felállítjuk a távcsöveinket az utcán, és az utca embere, az érdeklődők belenézhetnek a műszerbe, és hogy ez mennyire fontos, az is jelzi, hogy hiába kering rengeteg fénykép az interneten, meg könyvek tucatjai, százai vannak tele ezekkel, mégis sorban állnak a távcsöveknél, hogy a Szaturnusz gyűrűit, vagy egy csillaghalmazt, vagy akár csak egy magányos csillagot a saját szemükkel megpillantsanak. A vizuális megfigyelés egyfajta örömforrás, élményforrás, ezt az élményt úgy is nevezhetjük, hogy áramlatélmény. Ez olyan esemény vagy élmény, amikor a cselekvője belemerül abba a tevékenységbe, amit végez, tökéletesen feloldódik benne és örömét leli ebben a tevékenységben, jelen esetben a vizuális amatőr csillagászati megfigyelésekben. A vizuális megfigyelés azért is jelent hatalmas örömforrást, mert a világegyetem szép, és ezt a szépséget látni szeretném a távcsövön keresztül. Az ég alatti munka számomra egyszerűen az egésznek a veleje, az értelme. És az, hogy ennek a lecsapódása egy asztrofotográfiában történik, egy vizuális észlelésben történik, vagy egészen másban történik, de mindenképpen az éggel összekapcsolható, az számomra kikerülhetetlen érték. De azért én azt szeretném lerakni emellé, azt látom, hogy az ég alatti munka pótolhatatlan. Az egy olyan élményt ad, az egy olyan gyönyörű megélést ad, és az mindegy, hogy vizuális vagy asztrofotográfia, amit egyszerűen elvesztünk azzal, hogyha csak egy számítógép képernyőjén nézegetünk pixeleket. Az is érezhető, hogy jelentősen emelkedik a fotografikus észlelések száma a vizuális megfigyeléshez képest. Ez minek tudható be? Egy nagyon örvendetes dolog az asztrofotózásnak a térnyerése. Ugyanakkor én azt gondolom, hogy a vizuális megfigyelés az soha nem fog teljesen eltűnni, pontosan amiatt, amiket korábban is említettem, tehát a hatalmas élményt, örömforrást jelent a művelői számára, ugyanúgy, ahogy a vizuális módon történő képrögzítés, tehát a rajzolás is. Mai napig nagyon erős az a dolog, hogy az embereket vonzza az, hogy a saját szemükkel pillantsanak meg egy égitestet, akármennyire nem is hasonlítható össze egy színes, szagos csillagászati felvétellel. Erre nagyon jó példa az, amikor megmutatjuk a Szaturnuszt a laikusoknak, belenéznek a távcsőbe, és egy picike, halvány, kevés részletet mutató bolygót látnak benne, látják a gyűrűket valamennyire, de ez a látvány összesen hasonlítható egy űrszondás felvétellel, mégis csodálkoznak és tetszik nekik, amit látnak. Régen népszerű volt a távcsőben látottak lerajzolása, manapság még szokásban van ez? Bár a digitális asztrofotózás jelentősen háttérbe szorította a csillagászati rajzolást, ennek ellenére ma is van néhány megfigyelő, aki előszeretettel papírra veti a távcsőben látottakat. Akár bolygókról, akár mélyégobjektumokról legyen szó, a rajzolás nem ment ki a divatból, és nem is fog kimenni szerintem, hiszen azt látom, hogy bár nagyon kevés ember űzi ezt a oldalát, vagy végzi ezt az oldalát az amatőr csillagászatnak, van utánpótlás, mindig előkerül egy-egy olyan ember, aki folytatja ezt a tradíciót, és szép rajzokat készít. Ez is ugyanolyan örömforrás számunkra, mint a fotósoknak egy fénykép elkészítése.
A technika elképesztő fejlődése a távcsőgyártókat is egyre inkább kiemelkedő minőségű távcsövek gyártására késztette. Ma már szinte minden az elképzelésünknek és pénztárcánknak megfelelő távcsövet beszerezhetünk, már amennyiben tudjuk, hogy mire van szükség. Nagyon érdekes egy olyan helyen állni, ahol így karnyújtásnyira vannak ezek a jobbnál jobb csillagászati távcsövek. Manapság már sokkal könnyebb dolga van egy amatőr csillagásznak, mint régen volt. Így van. Manapság egy amatőr csillagásznak már nem kell optikusnak, esztergályosnak, finom mechanikai műszerésznek lenni egy személyben, hiszen a távcsőboltban mindenféle távcsövet meg tud vásárolni, attól függően, hogy éppen mi érdekli. A legkisebb gyerektávcsövektől elkezdve a félprofesszionális, asztrofotós nagy mechanikákig mindenféléket lehet kapni. És tudnám mondani esetleg valamit arról, hogy mik a fő távcső típusok, és hogy ezek között mi a különbség? A legfontosabb különbség a távcsöveknek az átmérője és a fókusztávolsága. A távcsöveknek két alapvető típusa van, optikai elrendezésben is, meg mechanikai elrendezésben. Az átmérő nagyon fontos, hiszen az égbolton általában halvány objektumokat figyelünk meg, és ezekből minél több fényt gyűjtünk össze, annál látványosabb lesz, annál több részletet fogunk látni. Másrészt az átmérő növelésével a felbontó képességünk is javul, tehát még ha a holdat vagy egy bolygónak a felszínét nézzük, akkor sokkal több részletet fogunk látni egy nagyobb átmérőjű távcsővel. Ugye a klasszikus csillagászati távcső, az a lencsés távcső. Itt az elején helyet foglal egy lencse, hogyha belenézünk. Itt, és ugye maga a távcső, ebbe egy 9 cm-es lencse van, 90 cm a fókusza, az azt jelenti, hogy ilyen hosszan itt gyűjti össze a fényt, és itt alul kell belenézni. Van benne egy prizma vagy egy tükör, ami ugye megkönnyíti, hogy ne kelljen az ég felé így nagyon nyakonkat kitekerve görnyedni, hanem kényelmesen tudunk vele megfigyelni. A másik fő távcső típusunk a tükrös távcső. Ez ugye látod sokkal rövidebb, itt alul helyezkedik el a tükör, összegyűjti a fényt itt a tetejére, és itt kényelmesen tudunk belenézni. Mind a kettőn van egy kereső távcső, ezen a távcsőn is, ami megkönnyíti az égi objektumoknak a becélzását. Becélozzuk, amit meg akarunk nézni, és itt az okulárral pedig már tudjuk figyelni az objektumot. Az amatőr csillagászok ugye havonta kapják a Meteor című folyóiratot, ebben ők miről olvashatnak? Csillagászati űrkutatás újdonságokról és a saját észleléseiktől is tudósítjuk őket, hiszen itt nagyon sok olyan rovat van, amiben feldolgozzuk a korábban beküldött adatokat, észleléseket, és hát próbálunk valamit kihozni a saját eredményeinkből. Ilyen például mondjuk a naprovat, ahol a napnak az aktuális tevékenységét követjük nyomon, szerencsére változatos és gazdag a napnak a jelenlegi tevékenysége. A változó csillagrovat szintén egy ilyen érdekes, tudományos szempontból is használható rovat. Aztán van meteoros rovatunk, bolygórovatunk, kettős csillagok, mélyégobjektumok, sőt a szabadszemes jelenségek, amelyek mindenfajta egzotikus légköroptikai dolgokról szólnak, vagy éppen, hogyha van sarki fény, akkor sarki fény, éjszakai világítófelhők, akkor azokról van szó. Nagyjából 30 év óta szerkeztem, és maga a lap is eléggé régi, most már idéstova már lassan 50 éves lesz, az indulása 1971-ben volt, Barta Lajos volt a kezdeményezője, aztán utána nagyon sok váltás után lett végül is az Egyesületnek a lapjává ez a folyóirat. Akkor ezek szerint az amatőr csillagászoknak is van lehetőségük publikálni? Igen, sőt, elsősorban az ő számukra van lehetőség, de mindenkire számítunk, a szakcsillagászok részéről is éppen elég sok segítséget kapunk. Tehát van olyan rovatvezetőnk is, aki maga is csillagászként is dolgozik, tehát ez egy ilyen nagyon jó kis szimbiotikus helyszín, ahol van egy kis hivatásos, meg egy kis amatőr csillagászat is, és ez a két társaság kitűnően együtt tud dolgozni.
Lajos bátyám, hogy tetszik lenni? Köszönöm szépen, nem dicsekedhetek, de ez már a koromból adódik. Az ember 84 éves korában joga van ahhoz, hogy ne legyen túlságosan jól. De azért meg vagyok, amint a képen is látható. Önöké a kezdetektől annyira sokat tett az amatőr csillagászatért, hogy látja a mai helyzetet, hogy éli meg a változásokat? Hát elég érdekesen, mert egyrészt van egy nagyon érdekes fejlődés előrefelé. A fejlődés az, hogy gyakorlatilag ma például, aki saját távcsővel akarja nézni az eget, az többé-kevésbé elég könnyen hozzájuthat jó minőségű távcsőhöz. Hát sajnos ez évtizedekig nem volt lehetséges. Még a második világháború után az ócska piacon feltűntek részben romok közül kikapart vagy üres lakásokból ellopott távcsövek, amiket fillérekért lehetett kapni. Ezek főleg német gyártmányi műszerek voltak, de azután külföldről nem jött be se kicsi, se nagy, úgyhogy az amatőr csillagász távcsőhöz akart jutni, akkor saját magának kellett előállítani. Később a 50-es évek vége felé Kulin György aztán megindította a távcsőtükör akcióját, akkor már tükrös távcsöveket lehetett építeni, de a mechanikus szereléssel baj volt, mert mechanikát legfeljebb azt tudott jól szerelni, állványt, tengelykeresztet, akinek valami kapcsolata volt mondjuk egy gépgyárral, vagy egy jobban felszerelt műhellyel. Hogyan tetszik látni ma a Csillagászati Egyesület közösségformáló erejét? Ezt nagyon jónak tudom mondani. Általában a csillagászat iránt megvan az érdeklődés, és úgy láttam az Egyesületnek a most már elég hosszú évekre terjedő működése során, hogy össze tud hozni embereket, olyan embereket, akik esetleg nem is találkoznának az életbe, vagy akiknek a világnézete, filozófiája, felfogása egészen eltérő, de ebbe az egyben mondjuk találkozik, hogy szeretik a égboltot, szeretik a tudományt. Tehát meg is van az Egyesületnek a szervező ereje, és erre a szervező erőre megvan az igény is. Tehát itt szerencsésen találkozik egy aktív egyesület, és mondjuk értelmes nagy közönség igény. Az értelmes nagy közönséget azért mondom így, mert ez teljesen független a végzettségtől, mert épp úgy akad néhány általános iskolát végzett ember, mint ahogy a tagjaink között, mint ahogy akadnak ilyen magas képzettségű tagjaink is. Hát itt elég pozitív a tapasztalatom. A nyomtatott tájékoztatáson kívül az internetnek is van valamilyen szerepe? Mi az, hogy nagyon is jelentős szerepe van. Hát 20 éve, több mint 20 éve van a honlapunk meg az internet. Az egyik első magyar csillagászati honlap volt, és azt kell mondanom, hogy sokkal több emberhez lehet eljutni, mint hagyományos nyomtatott formában. Ez nem is kérdés. Az MCN honlapja most már többször is megújult, megfiatalodott, jelenleg is igyekszünk lehetőség szerint napra készek lenni, felhasználói oldalról is könnyen kezelhetővé tenni, de emellett még van egy külön hatalmas nagy portálunk, azért mondom, hogy hatalmas, mert rengeteg hír van rajta, a www.csillagászat.hu, ami aztán tényleg a legjobb példája a hivatásos és a magyar amatőr csillagászok együttműködésének, hiszen ott tényleg a legjobb szaktudósok publikálnak, készítenek fordításokat, tehát hogyha valaki egészen hiteles és pontos anyagot szeretne olvasni az interneten, akkor lehetőség szerint oda kell elmenni, nem pedig mindenféle lehetetlen helyekről összeszedni az információmorzsákat.
Minden évben a legnagyobb várakozás a Meteor távcsöves találkozót előzi meg, ahová mintegy 3-400 amatőr csillagász látogat el az ország minden szegletéből, sőt gyakran külföldről is. Egy percig sem volt kérdés számomra, hogy ide mi is ellátogatunk. Szinte kötelező nyári program a csillagásztábor, melyre az amatőrök egész évben készülnek. Évtizedes hagyomány ez. Korábban ki autóstoppal, kerékpárral, volt, aki gyalog, vagy éppen egész napos buszozással, vonatozással jutott el a táborokba. Ezek régebben olyan vadkempingezések voltak, kizárólag az ország kevéssé fényszennyezett hegycsúcsain, és sosem maradhattak el az elszántabb amatőr csillagászok naptárából. Egyfajta nomád életmód volt ez. Sokan messziről cipelték oda kisebb-nagyobb távcsöveiket, sátraikat, az észlelő amatőr csillagász összes kellékét. Itt lehet mindenkivel találkozni. Itt van egy csomó ember, akivel egy évben egyszer találkozunk. Tudom, hogy van ez minden évben, most tudtam először eljönni. Én 23 éve járok. És ilyen távcsövezünk nappal, beszélgetünk, mi szokott lenni még. Pihentető, nyugis, de hát majd éjjel meglátjuk az eget. Én nem tudom, milyen az ég, de azt mondják, nagyon szép. Tegnap este láttuk a Saturnust, a tejútrendszer is szép. Hát megjelent hirtelen egy üstökös. Olyan volt az Andromeda köd. Egy új üstököt fejeztünk fel. És ami visszahoz az, hogy tanuljak, ismereteket szerezzek, és azok között az emberek között legyek, ahonnan okosatól lehet tanulni, ugye? Apukám is csillagász volt, már most is az, és mert valamilyen szinten én is folytatni szeretném ezt a hagyományt. Aztán, ha kész, ezt másoknak is mutasd meg kiskomán. Épp ezért szabadon csinálható. Azt észlelünk, amit akarunk, és jó. Ja, csak a fürdőszobát nem hoztam magammal. Csak öröm van a mozgalomban nekünk, úgyhogy... Manapság már szervezett rendezvényeken találkoznak az észlelő csillagászok, ahol komolyabbnál komolyabb távcsövekkel kutatják az égi testeket. A csillagásztáborokban sokan viszik el saját maguk készítette műszereiket, néha egész elképesztő új megoldásokkal kápráztatják el egymást. Ezeken a rendezvényeken egymásnak tartanak különféle előadásokat, bemutatókat. Mégis, a legfontosabb eseménye ezeknek a találkozóknak az összetartozás, a személyes találkozás és hosszabb együttlét, az égbolt adta élmény közös átélése. Az asztrofotózáson kívül miben foglalkoznak még szívesen a Csillagászati Egyesület tagjai? Én azt gondolom, hogy a mélyég objektumok világa az, ami a legtöbbeknek a fantáziáját megmozgatja. A mélyég objektum az mindaz, ami a naprendszeren túl van, de elsősorban azok az égitestek, vagy nagyobb égitest csoportok, amelyek valamiért érdekesek, különlegesek, szép megjelenések, gömbhalmazok, nyílt halmazok, galaxisok. Borzasztó nagy a változatosság ezen a területen. Milyen itt az éjszakai élet nálatok? Pezseg az éjszakai élet, és tele van vörös lámpával, de ezek a vörös lámpák nem azok a vörös lámpák, hanem az észlelést megkönnyítő, tompított fényű fényforrások, amelyek ugye azért vörösek és halványak, hogy ne zavarják a sötéthez való alkalmazkodását az emberi szemnek. Lesz itt egy nagyon nagy méretű távcső is, több mint 60 centis, kicsit több mint 60 centis nagy dobszon, aminek az okulárjánál sorba fognak állni az emberek. Aztán kisebb méretű dobszonok is lesznek, nagyon jó minőségű lencsés távcsövek, Newton távcsövek, és persze egy részükben nem is lehet belenézni, mert ott van benne a detektor vagy a fényképezőgép, tehát folyik majd a fotongyűjtés, ahogy szokás mondani, és aztán majd valamikor az itteni képekből is majd megszületik valami csoda. Az amatőr csillagász számára a bolygók a csillagos ég ragyogó égkövei. Szinte mindenki, akit megérint a csillagászat,
a bolygókat keresi fel legelőször, ami tulajdonképpen érthető, hiszen mindenki azonnal látni szeretné a Szaturnusz hallomásból már ismert, híres gyűrűrendszerét. A csillagászat történeti leírásában is már a kezdetektől találhatunk feljegyzéseket a bolygók égi háttér előtti elmozdulásáról, és a történelem első távcsővel történő megfigyelése is a Jupiterhez és Galilei nevéhez kötődik. Mégis, amikor az amatőr csillagász belenéz saját távcsövébe, az még ennél is többet jelent számára. Megtapasztalni a bolygók látványát élő, egyenes adásban. Nincs, ami ehhez hasonlítható. Elkészíteni részletgazdag rajzokat, fotókat, kiértékelni azokat a legnemesebb és legszórakoztatóbb időtöltés. Észrevenni a Jupiter döbbenetes felhőrendszerében lévő áramlatok néhány napon belüli elmozdulását, megfigyelni a Jupiter óriás holdjainak szinte órák alatt látható keringését, a legszebb, legélvezetesebb csillagászati észlelések közé tartozik. Bolygóészlelésre elsősorban lencsés távcsöveket szoktak használni az amatőr csillagászok, hosszú fókuszú akromátokat, tehát 2 tagú lencsével szerelt távcsöveket, illetve újabban apokromátokat, ami 3 lencsével szerelt távcső. Ezek központi kitakarás nélküli távcsövek, nagyon jó a képkontrasztjuk, több hátrányuk is van sajnos. A hosszú fókuszú akromátoknak az a hibája elsősorban, hogy hosszú maga a távcsőtubusunk, ami szállíthatóság szempontjából nem egy jó dolog. Az apokromátoknak viszont az a igen komoly problémájuk, hogy rendkívül drágák. Emiatt bolygó észlelésre nagyon-nagyon jó alternatíva a Maksutov Cassegrain távcső. Ezek a felvételek nem egy frame-ből, tehát nem egyetlen egy képkockából készülnek, hanem speciális kamerával videófelvételt készítünk a bolygókról, akár a Holdról. Egy videófelvétel az ugye nem más, mint képkockák sokasága. Törekszünk arra, hogy 1 másodperc alatt minél több képet tudjunk rögzíteni, ugyanis a légkör hullámzása tönkreteszi a mi bolygónknak a felvételét. Ezt a videófelvételt ezután egy speciális képfeldolgozó vagy videófeldolgozó programmal feldolgozzuk, egymásra tudja rétegelni a különböző képkockákat vagy frémeket, és ezáltal tulajdonképpen minden egyes képkockán lévő friss részletet, illetve egy-egy újabb részletet megjelenít a mi végleges képünkön. Szükséges ehhez azonban az, hogy tényleg jó legyen a légköri nyugodtságunk. Emiatt célszerű olyan időszakot kifognunk, amikor anticiklon ül be a Kárpát-medencébe, ami azt jelenti, hogy szél gyakorlatilag egyáltalán nem fúj, nincs a légrétegek között túl nagy hőmérsékleti különbség, és ezáltal teljesen nyugodt bolygóképet tudunk már az élő képen, vagy hát az élő videón is látni. Sokkal egyszerűbb, sokkal könnyebb feldolgozni, és sokkal szebb képünk lesz belőle. Sokszor és sok helyen hallhatjuk, hogy a tudományt, a csillagokat már az interneten is könnyedén megismerhetjük, nem kell hozzá kimennünk a hűvös éjszakába. Ám szolnoki látogatásunk alkalmával nyilvánvalóvá vált, hogy épp a valódi jelenlét és az együttlét az, ami igazán szép az amatőr csillagászatban. A toronyház tetejéhez, akkor hogy találkoztak? Hát igazából nem is tudom. Tényleg nem. Szolnokon vagyunk, ahol az ország legmagasabb lakott épületének a tetején működik a Kopernikusz kör, amely csupa lelkes fiatalból áll. Meséljetek egy kicsit arról, hogy hogyan találkoztatok. Én így ismerkedtem meg, hogy fotózás, panoráma, és utána pedig a távcső és az égbolt. Vannak rendezvények, és akkor sok a vendég, és a fiataloknak általában tetszik, hogy vannak ugyanúgy szintén fiatalok itt is, és akkor leálltunk velük beszélgetni. Amikor még nem voltam itt, akkor azt gondoltam, hogy csupa komoly arc, mindenki tudós, meg nagyon okos, és akkor igazából ez csak egy baráti szakkör, ahol mindenki mindenkit nagyon jól ismer, és mint egy kis család olyan vagyunk. Hogy olyan emberek vesznek körbe, akik
Tehát megértenek. És a csillagászat mellett talán még ez az egyik legjobb dolog, amit itt kaptam. Hogyha valami látványosabb égi jelenség van, vagy tiszta az idő, akkor felszoktunk jönni hétköznap vagy hétvégén is, és akkor észlelni szoktunk, vagy fényképeket készíteni, vagy egyszerre mindent. Megpróbáljuk a derült időt kihasználva távcsöves bemutatást tartani. Ugye a járacsillagászat alkalmával akkor néztem először bele egy távcsőbe, és a Hold volt az első, és azóta én csak a Holdra vagyok igazából rá, vagy hegymúlva. Lerajzoltam a Perseus-szikerhalmazt, mert mióta megkaptam a távcsövet, azóta mondta Szabolcs, hogy le kell rajzolnom. De ez ilyen ajánlás volt, ilyen barátügyi ajánlás, nem, érdemes volna idézőjelben. Mikor rajzolod már le a Perseus-szikerhalmazt, az nem baráti ajánlás. Jó, bocsánat. Van egy ilyen, mondjuk így kevésbé hivatalosan egy ilyen saját szlengünk, például ez a toronykultúra, ami egy teljesen viccesen hangzik, de tényleg, tehát ez egy olyan, úgy mondjuk műfaj, amit át kell érezni. Mindig van valami élmény. Ha rossz idő van, akkor bejövünk ide, egymással vagyunk, beszélgetünk, és nem a telefon nyomkodjuk. Illetve nyomkodjuk a telefont, ha megtervezzük, hogy mi lesz a következő észlelés. Szóval nekem az volt a legnagyobb élményem, amikor tavaly előtt, május 9-én Szabi kikért az iskolából, mert... Hihetetlen, de igaz. Ez így van, tehát írtam egy kérvényt. Mert ő is oda járt, és Spanya az osztályfőnökömnek. Spanya, jó, igen. És akkor egész nap itt voltunk, és végignéztük az egész Merkur átvonulást, és nekem ez volt a legnagyobb élményem, mert elég ritka. Volt egy csillagvizsgáló találkozó Jászberényben, ahol mi is elmentünk, és ott igen sok emberrel ismerkedtünk meg az Egyesületen belül, de ezeken kívül is szoktunk együtt találkozni, összetalálkozni. Közben elég jó a hangulat, eszünk, iszunk. Hát nem mondom azt, hogy olyan ez, mint egy kocsma, mert ez nagyon csúnya kifejezés lenne erre, de tényleg egy nagyon kellemes, baráti beszélgetés, sok nevetés, sok ötlet, nagyon kreatívak, tehát szenzációs. Megint azt tudom mondani, hogy az, aki nincs benne, az nem tudja, hogy ez milyen. Tehát szenzációs. De ettől eltekintve például van, hogy elmegyünk együtt pizzázni. Antti, mik is azok a meteorok vagy meteoritok? A meteorok és a meteoritok az két eltérő dolog. A meteornak nevezzük magát a meteor jelenséget, magát azt a jelenséget, amikor egy ilyen pici porszem átszáguld a légkörön, és egy fényes csíkot húz. Köznyelven hulló csillag, majdnem mindenki látott már ilyet. Ha ezek a kis kövek leérnek a földre, lehetnek persze vasdarabok is, akkor hívjuk őket meteoritnak. Magában az űrben keringő porszemeket pedig meteoroidnak hívjuk. Az év mely szakában van lehetőségünk látni ilyet? Tulajdonképpen bármelyik nap láthatsz meteorokat az égen. Vannak rajok, amikor egy-egy adott napon nagyobb az aktivitás, ilyen a híres augusztusi csillaghullás, vagy ilyen december 14-én a Geminidák meteorraj. Ezek egy-egy üstököshöz kötődő, vagy néha kisbolygóhoz kötődő rajok, de ezen kívül vannak úgynevezett sporadikus meteorok, amik régi üstökösök kidobott poranyagából vannak. Ezek az év bármely napján feltűnhetnek. És milyen lehetőségek vannak erre, hogy ezeket megfigyeljétek, vagy nehogy Isten előre jelezzétek? Hát a legegyszerűbb módszer az, amikor vizuálisan figyeljük meg őket. Ez nem kell semmilyen eszköz. Kriszta, akkor kezdhetjük a vizuális meteorészlelést. Az lesz ott a te égterületed, ismered annyira, ugye, a Nagy Göncöl.
A meteorok, amiket legendásan ember helytelenül hulló csillagoknak nevezünk, az égbolt legmozgalmasabb objektumai. Mivel megfigyelésükhöz semmiféle műszerre nincs szükség, talán a legismertebb égi jelenségek közé tartoznak. Ráadásul néha különösen látványos, olykor felrobbanó, több darabra szakadó látványt produkálnak, amitől az észlelőnek eláll a lélegzete. Feljegyezzük, megbecsüljük a fényességüket. Egy meteor láttad? Láttam. Ez egy Perseida volt, körülbelül +1-es. Mi lesz a sorsa ezeknek az észleléseknek, vagy még 8 is van. Itt van az észlelési napló, beírjuk őket, és majd beküldjük az Egyesületnek. Elég érdekes részéhez érkeztünk a megfigyelő amatőr csillagászatnak, ráadásul Magyarországon ennek igen komoly hagyományai vannak. Tulajdonképpen ez az a megfigyelési ágazat, amely már nem az érzelmi alapú vizuális megfigyelésekre épül. Ez pedig nem más, mint a változó csillagok észlelése. A változó csillagok megfigyelése az amatőr csillagászat talán tudományosan leghasznosabb területe, hisz a szakcsillagászok ebben az ágazatban támaszkodnak leginkább a megfigyeléseinkre, és hát elmondhatjuk, hogy olyan sok változó csillag van, ahány szakcsillagász a világon nincs, így az amatőr csillagászok nagyon nagy segítséget tudnak nyújtani a tudománynak. Jelenleg mintegy 300 000 változó csillagot ismerünk, és ez a szám az automata földi távcsöveknek, az űrtávcsöveknek és nem utolsó sorban a magyar amatőr csillagászoknak köszönhetően egyre emelkedik. A mai technikával több millió csillagot látunk az égen. Honnét tudjuk, hogy melyik a változó csillag? Alapvetően nagyon nehéz megállapítani egy csillagról, hogy változó csillag. Ezért, ha egy sima, egyszerű amatőr változó csillagészlelőként megyünk ki az ég alá, akkor nekünk tudnunk kell azt, hogy amit meg akarunk figyelni, az egy ismert változó csillag, megfelelő adatbázisokba már bekerült, és akkor változó csillagészlelő térképe alapján be tudjuk azonosítani. Nagyon becsülendő az a módszer, amikor éveken keresztül egy adott csillagot figyelünk, és így szép lassan kirajzolódik a fénygörbéje, és nagyon hasznos is természetesen, ugyanis a szakcsillagászoknak nincs se lehetőségük, se idejük, se anyagi feltételük arra, hogy minden hosszú periódusú változót észleljenek. Természetesen a tejútrendszerben feltűnő legfényesebb novákat, amelyeket az északi féltekén megfigyelhetők, magyar amatőr csillagászok is általában meg szokták figyelni, és hát a fényesebb extragalaktikus szupernovákat is szokták követni a magyar amatőr csillagászok. És mi is ez a vendégcsillagkereső? Ennek a programnak keretében az elsődleges célunk, hogy hát szeretnénk mi is egy ilyen úgynevezett vendégcsillagot, vagy egy galaktikus nóvát, esetleg szupernóvát, ne adj Isten egy éppen kitörésben levő törpenóvát felfedezni. És hát ennek melléktermékeként most eljutottunk oda, hogy 20 új változott csillagot fedeztünk fel, ezek klasszikus változott csillagok. Körülbelül 6 évvel ezelőtt indult ez a program, amikor arra gondoltam, hogy egy sima, egyszerű digitális kamerával is lehet változott csillagokat fényképezni, és ha már rendszeresen lefényképezem a változott csillagok környezetét, akkor miért ne nézzem meg a fényképeket azzal a céllal, hogy hát ha feltűnik rajtuk egy eddig még nem ismert változott csillag. Így hát elkezdtünk néhány amatőr csillagász társammal dolgozni, akikkel
egymást felváltva néztük át a csillagászati fotóimat, majd néhány évvel ezelőtt rábukkantam egy orosz csillagász által írt programra, amely már helyettünk megcsinálja azt, hogy kiméri a fényképen levő csillagoknak a pozícióját és fényességét, és akkor ennek segítségével segít kiszűrni az ismert és eddig nem ismert változott csillagokat, és így jutottunk el most már oda, hogy 20 új változott csillagot találtunk. Mára az amatőr és szakcsillagászok kapcsolata egyre szorosabbá vált. Amíg évtizedekkel ezelőtt csak a kiváltságosok privilégiuma volt nagy ritkán eljutni egy hivatásos obszervatóriumba, elbeszélgetni a szakmát magas szinten űző csillagászokkal, addig ma már ez szinte napi rutinná válik. Ahogy az amatőr csillagászok, úgy a hivatásosok is keresik egymás társaságát. Ezt az összefonódást mi sem mutatja jobban, mint hogy manapság a hazai obszervatóriumokban dolgozó, egyre komolyabb nemzetközi eredményeket is felmutató szakcsillagászok nem kis hányada amatőr csillagászként kezdte, és a Magyar Csillagászati Egyesületben szerzett egyre mélyebb és komolyabb ismereteket. Csodálatos, amit az imént láttunk, de ennek kapcsán felmerül az a kérdés, hogyha ilyen profi technológia áll a szakcsillagászok rendelkezésére világszerte, van-e bármi szükség arra, hogy amatőr csillagászok is vizsgálják az égboltot? A válasz az természetesen igen, hiszen az amatőr csillagászok azok, akik igazán biztosítani tudják, hogy mindenütt ott vannak, ahol éppen éjszaka van. Ezért aztán olyan ritka eseményeket is elkaphatnak idézőjelben, amit a profi csillagászoknak a műszaki adatok szerint elmulaszthatnak. Tehát egy ilyen világszerte működő globális hálózatot alkotnak az amatőr csillagászok. Másrészt pedig azt is el lehet mondani, hogy az amatőr csillagászoknak egy jelentős százaléka, legalább 2 számjegyű százaléka egy idő után a profi csillagászatot választja szakmául. Tehát, hogyha kellően fiatalon vonzza be a csillagászat örvénylése az érdeklődőket, akkor azokból még akár csillagászok is válhatnak. És hogyan találják meg egymást az amatőr és a szakcsillagászok? Esetleg az jellemző, hogy egy amatőr csillagász felkeres egy szakcsillagászt? Vannak ilyenek, és főleg, hogyha még diákokként történik a dolog. Nagyon sokszor előfordul, hogy amatőr csillagász elmegy egyetemre, tehát ha középiskolásként kezdi, akkor elmegy egyetemre, és akkor ott eleve bekapcsolódhat az egyetemi kutatásokba. Akkor ezek szerint vannak erre ilyen szervezett törekvések, hogy összehozzák a szakcsillagászokat az amatőr csillagászokat? Én azt gondolom, hogy igen. Most is közelmúltban jelentek meg olyan vizsgálatok, ahol nem csak csillagokkal kapcsolatban, például a Neptunusz bolygó felhő sáveit a 10 méteres kektávcsövektől kezdve egészen 28 cm-es amatőr csillagász távcsövekig figyelték, és a legújabb digitális technika amatőr csillagászok általi alkalmazásával a komoly bolygó tudomány számára is érdekes eredményeket tudtak fölmutatni. Itt a saját naprendszerünk kutatásában mindmáig, a 2010-es évek második feléig ez egy működőképes modell. A magyar amatőr csillagászok által fogalomként kezelt, szinte kultikus hangzású piszkéstetőn vagyunk, a Magyar Tudományos Akadémia Konkoli Thege Miklósról elnevezett kutatóintézetében. Ez a naprendszer égitestjei, üstökösök, kisbolygók, mindig is ez érdekelt, és ahogy bekerültem az egyetemre, meg az intézetbe, szerencsére mindig olyan tanáraim voltak, meg mentoraim, akik támogatták az én ötleteimet, az én elképzeléseimet, még akkor is, hogyha ez egyébként egy 20 évvel ezelőtt nem passzolt be teljesen az úgymond a magyar profi csillagászatnak a profiljába, vagy csak legalábbis nagyon a szélén volt valahol.
Hol van az a pont, vagy egyáltalán van-e ilyen pont, amikor az amatőr csillagász hirtelen szakcsillagásszá válik, és napi rutinná alakul az addig elérhetetlen eszközök használata? Nálam nem volt ilyen pont, ilyen folyamatos átmenet volt, magam sem tudom, hogy ez hogy történt meg, de ez már egyetemen volt. Az ember észlelget, nézi távcsővel az égitesteket, és aztán ugye jön a fotográfiának a megörökítésnek, az égitestek megörökítésének a vágya, és ha már megörökítettük, azokon a képeken lehet méréseket végezni. És akinek ezekhez a mérésekhez van kedve, hogy megméri egy égitest fényességét, helyzetét, abból általában szakcsillagász válik, akinek mindig csak a szépség tetszik a csillagászatban, ők általában megmaradnak az amatőr csillagászati vonalon. Szakcsillagászként szoktátok-e felhasználni az amatőr csillagászok megfigyeléseit, vagy esetleg megkeresitek-e őket bármikor egy konkrét kéréssel? Maximálisan szoktuk használni, ugye egyrészt a számosságuk miatt nagyon fontosak az amatőr csillagászok, sokan vannak, nekünk meg általában csak egy-egy helyen van obszervatóriumunk, lehet borult, vagy lehet egy olyan égitest, amit folyamatosan monitorozni kell, és akkor a Földbe körbe, ahogy megy az éjszaka, keresünk amatőr csillagász partnereket minden országban, ahol csak lehet, és ők mérik akkor az égitesteket, amikor nálunk borult van, vagy éppen nappal, és egészen profi távcsövek és mérések születnek. Felszántabb amatőr csillagászok természetes vágya, hogy saját csillagvizsgálót építsenek, érthető törekvés ez, hiszen egy végleges helyre telepített távcső sokkal több lehetőséget kínál az asztrofotózáshoz és a megfigyeléshez. A gondos tervezés, előkészítés, az elhivatottság, no és persze a gyakorlattal töltött sok-sok év mind-mind előfeltételei annak, hogy valaki saját csillagvizsgálót építsen. Most Budapest közelébe, Érdre látogatunk el, ahol a csillagászattal közel 40 éve foglalkozó Mádai Attila építette fel példaértékű obszervatóriumát. Tartsanak velem! Szia, Tiszta! Nagyon régen találkoztunk, és köszönöm szépen a meghívást a csillagvizsgálódba. Nagyon örülök, hogy itt vagy. Ami nagyon szép, és nekem nagyon tetszik, már elsőre nagyon elnyerte a tetszésemet, mert hogy nem mindennapi épületet látunk itt nálad. Hát még 2007-ben, 8-ban kezdtem el építeni, és hát azóta csak szépül. Mint említettem, a két távcső a két végében, és a kettő között pedig ahol az ablak is van, ott a észlelő helység, egy számítógéppel, ahonnan vezérlem a műszereket. Akkor menjünk, talán bemutatom az utat, jó? Rendben, köszönöm. Úgy érzem, valóban egy nagyon különleges kis bolygóra csöppentünk. Nagyon kíváncsi vagyok. Nézzük meg! Attila láthatóan nem bízott semmit a véletlenre, és bár első ránézésre kicsit kaotikusnak tűnik a kupola és a távcső berendezése, itt bizony minden egyes vezetéknek, kezelőszervnek megvan a maga feladata. Ez bizony nem egy játéktávcső, mindenféle berendezést, műszert látunk itt, valami egészen különleges hangulat van ebbe a kupolába. De én bizony a feléről sem tudom, hogy mi micsoda. Mesélnél nekem erről egy kicsit, Attila, hogy milyen távcsöved van, és hogy is működik itt az egész? Hát igen, valóban itt egy egész nagy dróthalmaz van a távcső mellett. Igazából minden távcsőnek, amivel komolyabb észlelő munkát, fotós munkát végeznek, általában 4 fő része van. Az egyik a távcső mechanika, ami az egész távcsövet mozgatja. A másik az ezt meghajtó elektromos egység, ez a elektromos távcsővezérlés. A következő maga a távcső, amit jelen esetben egy 160 mm-es apokromatikus lencsés távcső, és a negyedik a végén a kamera, amivel a fényképet készítjük gyakorlatilag. Milyen objektumok megfigyelésére használod ezt a távcsövet?
az érdeklődésem az utóbbi időben inkább a mérések felé fordult, tehát nem elsősorban gyönyörködöm az égben, bár ezt is minduntalan megteszem, hanem különböző mérhető jelenségeket próbálok követni, változó csillagok fényességét, fénygörbéjét kimérni, például exobolygó átvonulásokat, amikor egy idegen távoli csillag bolygója elhalad a csillag előtt, és ezáltal megváltozik a csillag fényessége. Úgynevezett asztrometriai méréseket, amikor például kisbolygó vagy üstökös pozíciót mérek ki a csillagos égháttérhez képest, amiből aztán pályát lehet számolni. Attila, mit is jelent az, hogy most már nem itt zajlik az észlelés megfigyelés? Az előbb megmutatta a fülemet egy szó, hogy észlelőszoba. Hogyan néz is ez ki most pontosan? Ugye kétféle csillagászati megfigyelés van alapvetően, az egyiket nevezzük vizuálisnak, a másik pedig a fotózás, és a fotózáson belül is lehet többféle célja, de még ez a két fő ág. A vizuális megfigyelésnek van egy hatalmas romantikájunk, az ember az ég alatt a távcsőbe kukkolva nézi az ég szépségeit. Nagyon romantikus és nagyon szép dolog. Eznek is van viszont romantikája, de ez egy kicsit másfajta romantika. Tehát itt az ember bent a számítógép előtt ülve gyakorlatilag tetszőlegesen választ objektumot, amit éppen meg akar figyelni, és nekem, megmondom őszintén, az egyfajta katarzis, vagy ha ez túl nagy kifejezés, nagyon nagy élményt nyújt, amikor egy objektumról nagyon pontosan meg tudom állapítani, akár ezred magnitúdó pontossággal, hogy milyen fényes, megállapítottam tegnap is, meg tegnap előtt is, meg azelőtt is, és akkor szépen kirajzolódik, hogy az a csillag tulajdonképpen él. Tehát nem csak úgy világít az égen, hanem történések zajlanak a csillagban, a csillag körül, a csillag felszínén, és ezt szépen ki lehet mutatni ilyen mérési sorozattal. Ez például nekem nagyon-nagyon tetszik. És látom, hogy nagyon sok időt töltesz méréssel, ugye itt a nagyon sok eredményből. A szabadidődnek mégis hány százalékát áldozod erre? Hát, ha azt mondom, hogy 100, akkor lehet, hogy hazudok, de nem nagyot. Egy újabb példaértékű magáncsillagvizsgálóba érkeztünk, Szárligeten járunk, ahol Cinder Gábor felépítette saját csillagdáját. Hihetetlen, hogy a mindennapok embere mire képes, hogy közelebb jusson az univerzumhoz. Gábor, aki 2008 óta tagja a Csillagászati Egyesületnek, kreativitását és kézügyességét arra használta, hogy felépítse saját obszervatóriumát. A csillagászatban az a szép, hogy az ember, amikor a hétköznapokban jön-megy, akkor gyakorlatilag egészen más lát, mint amikor távcsőbe belenézek, és az a látvány, ami ott fogad. Ez engem nagyon lenyűgöz, és azt gondolom, hogy ez egy olyan tudomány, amit szerintem sok mindenkinek át kellene élnie, talán gyerekkortól kezdve, vagy szinte mindegy, hogy mikor, nincsen korhatára. A magyar amatőr csillagászat hőskorában, aki az eget szerette volna fürkészni, önmaga volt kénytelen távcsövet építeni magának. A külföldön már forgalomban lévő csodatávcsöveket legfeljebb a nehezen hozzáférhető csillagászati magazinok fotóin láthatták amatőrjeink. Beszerzésük szinte lehetetlen volt. Viszont az ott látottakból eredő ötletek megvalósítása egyszerű, olcsó anyagok beszerzésével meglepően sok épített teleszkópot adtak amatőr csillagászaink kezébe. És ha optikailag és műszakilag meg sem közelítették a ma már mindennapossá vált színvonalat, a saját alkotás felbecsülhetetlen ajándéka volt a távcsőben látott kép. A közelebb hozott univerzum. Mindezek ellenére, mint látjuk, ma is vannak olyan elhivatott amatőr csillagászok, akiknek a saját maguk által épített távcső vagy obszervatórium nyújtja a megfigyelés igazi élményét. Nem is beszélve az alkotás, a létrehozás adta további örömökről. Megvan az, hogy az ember kihozza a holmiait a kertbe, összeszerli a rendszert, és mire belenéznék, vagy fotóznék, addigra jön a felhő, és akkor alkalmatlan az egész, és nem tudok vele mit kezdeni.
összepakoljuk, és akkor ez le van tudva aznapra a csillagászkodás. És hát ez miatt muszáj volt valamit lépni, és mivel a lehetőségeim adottak voltak, kertesház, barkás szellem, hogy tudok velem talán mit kezdeni, ezért fogtam és megépítettem néhány hónap alatt az, ami itt jelenleg látható. Neked szívügyed a természetvédelem? Igen, én azt gondolom, hogy igen, és főleg azóta, mióta csillagászattal foglalkozom, mert én azt gondolom, hogy akkor tárgyattam rá a legjobban erre a fényszennyezéses dologra is, és hát azóta sok helyen látom a hibákat, hogy az ember mit is csinál a természettel. Az amatőr csillagászat fejlődése felvet egy nagyon fontos kérdést. Vajon mennyit változott az égbolt állapota az elmúlt évtizedek során? Az ipari tevékenység, az urbanizáció sajnos természetes velejárója, a lég- és fényszennyezés. Mindez nagyban befolyásolja a légkörön való átláthatóság minőségét, és ugyancsak megnehezíti az égboltot kémlelő amatőr csillagászok dolgát. Erről kérdeztük dr. Kolláth Zoltánt, a Magyar Csillagászati Egyesület elnökét. Jogos az aggodalom, hogy ez a helyzet esetleg tovább romlik? Hol áll ma Magyarország ebből a szempontból? Hát fényszennyezés szempontjából nagyon fontos megemlíteni azt, hogy a közvilágítás korszerűsítése zajlik, és sok esetben a narancssárga fényű nátriumlámpás világítás helyett megjelennek a fehér ledes világítások, ami abból a szempontból rosszabb, hogy amikor éjszaka kint vagyunk a természetben, és hozzászokott a szemünk a sötéthez, a ledeknek a kékes komponense az jobban megvilágítja az égboltot. De ezen kívül is elmondható, hogy világviszonylatban nézve is évente 5-6%-kal növekszik a fényszennyezés mennyisége. A ledek egyrészt hozzájárulnak a fényszennyezés növekedéséhez azért, mert megnőtt a kék komponens a világításban, de azért is, mert olcsóbbá vált a fény. Azzal, hogy olyan eszközeink vannak most már, amivel sokkal kevesebb energiával tudunk fényt kibocsájtani, ez arra vezet sok esetben, hogy még több világítási eszközt elhelyeznek a környezetünkben. Mik azok a kritériumok, ami alapján egy területet csillagos égboltparknak neveznek ki? Egyáltalán ki dönti el, hogy mely területek kaphatják meg ezt a besorolást? Az egyik legfontosabb kritérium az, hogy az égbolt olyan állapotú legyen, hogy jól látszódjon rajta a csillagos égbolt, ne legyenek fénykupolák nagyon erősen a környezetben, tehát mindenképpen egy jó minőségű égboltnak kell lennie. De ez önmagában még nem elég, mert valamilyen módon garantálni is kell azt, hogy ez hosszú távon fenntartható, tehát eleve egy védett területnek kell lennie, aminek van Magyarországon kezelési terve. A kezelési terven belül kell lenni valami olyan szabályozásnak, ami meghatározza azt, hogy hogyan lehet világítani a területen belül, de ugyanilyen fontos az is, hogy látogathatónak kell lenni a területnek, mert nem sok értelme lenne egy csillagos égboltparkot kijelölni úgy, hogy azt nem nézhetik meg az emberek, és ehhez kapcsolódik az, hogy, és ez megint csak nagyon fontos, hogy rendszeresek legyenek a látogatások és az olyan programok, amikor szó van a csillagos égboltról, szó van a fényszennyezésről, tehát egy csillagos égboltparknak nem csak a környezetet kell megőriznie, hanem emellett az is kell, hogy tanítsuk a segítségükkel az embereket. Egy égbolt alatt vagyunk mindannyian. Ez szerintem nagyon fontos a Csillagászati Egyesület szempontjából továbbra is, hogy az, ami itt van fölöttünk csillagos égbolt, az mindenki fölött ugyanaz, és mindenkinek meg kellene ismerni, vagy érezni kellene annak a szépségeit. Eljutni egy olyan helyre, ahol ez megtekinthető, gyönyörködhet benne, és hogyha ez sok kisgyerek számára eljut, felnőtt számára eljut, akkor talán egy jobb jövőben bizakodhatunk.
Különleges öröm számunkra, hogy egy olyan amatőr csillagásszal beszélgethetünk a saját magáncsillagvizsgálójában, aki nyugdíjas éveiben csatlakozott a csillagászok körébe. Mi volt az indítatás? Nyári kirándulás kapcsán találkoztam dr. Kollár Zoltán csillagásszal, aki volt kedves megmutatni a zselici csillagvizsgáló helyeket. Ez egy búzamező volt némi kalandos körülmények között, de az volt számomra a csodálatos, hogy kiszálltunk a kocsiból, sokkoló élményként hatott, hogy a csillagok oly mennyiségben voltak, hogy árnyékot vetett a csillagos ég, és főleg a tejút, és nem találtam a göncölszekeret sem, úgy kellett megmutatni. Ez hihetetlen érzés volt számomra. Nem hittem soha, hogy ilyen csillagok vannak. És mennyire hajtotta a kíváncsiság? Annyira hajtott a kíváncsiság, hogy az égbolt szép részeire kíváncsi voltam, és különböző kis apró távcsövekkel nézegettem, majd vettem jobbakat, és kiderült, hogy ezekkel már többet látok, de még mindig keveset. Így aztán egyre jobb műszereket vettem, ezek a műszerek aztán lehetővé tették, hogy még többet lássak, és tulajdonképp a végtelen a határ a műszerfejlesztésben, hiszen így készülhetett a világon a űrteleszkóp is. 10 éve kezdtem építeni ezt a házat, amelyben most vagyunk, és ez úgy készült terveim szerint, hogy már egy kupola is van rajta, amely kupolába természetesen műszerek is kerültek, és még a ház el sem készült, de már használtam a csillagvizsgáló kupolát. Jósvafőre érkeztünk, az ország északkeleti csücskébe, ahol Újvárosi Antalt látogatjuk meg. Te, aki már olyan régóta tagja vagy a Magyar Csillagászati Egyesületnek, az utóbbi időben arról váltál híressé vagy híresebbé, hogy egészen egyedi megoldásokkal saját távcsöveket készítesz. Erről tudnál néhány szót mondani? Én azt hiszem, hogy mondjuk az én generációm az a Hobbim a Csillagos Ég című filmen nőtt föl, és gyakorlatilag az a muníció, amit ennek a filmnek a megtekintése jelentett az akkori amatőrök számára, ez nagyon sok emberbe elindított egy olyan kvázi alkotói folyamatot, hogy saját maga tervezze meg, építse meg a távcsöveit, vagy akár a kiegészítő berendezéseit. Van, aki fémből, van, aki fából, én inkább fából építettem ezeket az eszközöket. Honnan jönnek a tervek? Mi ihlet arra, hogy ilyen egyedi eszközöket készíts? Én azt hiszem, hogy az amatőrök többsége egymástól rengeteget tanul. Nagyon sok olyan amatőrt ismerünk Csillagászati Egyesületen belül, akik egyfajta ilyen alkotói tevékenységnek is tekintik azt, hogy műszereket építsenek, vagy távcsöveket építsenek, és hát ne felejtsük el azt se, hogy az amatőr csillagász szakirodalom, akár a hazai, akár a külföldi folyóiratok nagyon sok olyan ötletet tartalmaznak, amelyeket gyönyörűen lehet adaptálni, és kis módosításokkal, mondjuk a mi földrajzi szélességünknek megfelelően átalakítva ezeket az eszközöket el lehet készíteni. Hát ez valami elképesztő, mesélj nekem róla egy kicsit. Hát ez egy klasszikus, úgynevezett folded, vagyis összehajtott refraktor, lencsés távcső. Egy 15 cm átmérőjű lencse van a tubusnak a végén, és ennek 1 méter 20 cm a fókusza. Na most én azt találtam ki, hogy
ne legyen olyan hosszú a tubus, ezért 2 sík segédtükörrel a fénymenetet összehajtottam. És kellemes ugye összekötni a hasznossal, szülte meg azt a fénymenetet, amelynek az a lényege, hogy egy 60 cm hosszú, gyakorlatilag egy ládába elhelyeztem egy nagyobb segédtükröt, itt egy kisebb segédtükröt, és a 2 tükrözés következtében az optikai tengelyre merőlegesen jön ki a fénysugár, és valójában ugye nem 120 cm hosszú az egész, hanem mindössze 60. Akkor ez nem egy klasszikus Newton távcső? Érdekes, mert első blikre, amikor az emberek többsége rátekint, akkor azt hiszi, hogy valóban ez egy tükrös Newton távcső. Nem. Ahogy említettem, ez egy összehajtott fénymenetű refraktor, vagyis lencsés távcső, és az észlelés kényelmét pontosan azt szolgálja, hogy az égboltnak bármelyik irányába is állítom a távcsövet, akár a zenitre, akár le a horizontra, gyakorlatilag az okulár az alaplaptól mindig ugyanolyan távolságra helyezkedik el. Tehát nagyon kényelmes vele az égbolton bármerre is észlelni, mert az okulár mindig egy azonos magasságba helyezkedik el. Na most az a szerkezet, amin elhelyezkedik, az pedig egy úgynevezett ekvatoriális platform. Gyakorlatilag egy ilyen ekvatoriális mozgást végez, és a végeredmény az, hogy a látómezőben kb. 1,5 órán keresztül benne marad a beállított égi objektum, esetünkben a Jupiter. Az éjszakai égbolt az égi testek fényképen való megörökítésének története szinte egyidős a fotózás történetével. A ma ismert első csillagászati felvétel a daguerreotípia megjelenésével majdnem egy időben készült. John Draper 1840-ben elsőként lefényképezte a Holdat. A New York-i Egyetem tetején felállított kamerájával készült felvételek elkészítésével indult útjára az asztrofotográfia. Még alig pár évvel ezelőtt csak a világ legnagyobb obszervatóriumai vagy az űrtávcsövek által készített felvételek voltak az elképzelhetetlenség mérföldkövei. Addig mára a kitartó, türelmes, amatőr csillagászok már döbbenetes felvételeket készítenek a világűr mélységéről. Szükséges persze mindehez a megfelelő képrögzítési technológia, a precíz eszközök is, de vajon tényleg csak ez a titka a sikeres csillagászati fotók elkészítésének? Az amatőr csillagászat inkább a természetfotó oldaláról közelíti meg ezt a területet, ami azt jelenti, hogy egyszerűen a szépségét fogja meg ennek a gyönyörű burjánzó univerzumnak. Ezt megragadni fotografikus úton, ez egy egészen elképesztő dolog, főleg azért, mert olyan dolgokat tudunk megörökíteni, amiket szabad szemmel nem látunk. Azért általában az amatőr csillagászok nagyon szeretnek szabad szemes észlelést csinálni, én is nagyon szeretem, mert az semmi nem pótolja. De amikor asztrofotózunk, akkor sokkal mélyebbre látunk, vagy sokkal távolabbra látunk, vagy hogyha ezt mondjuk az időtávlatából nézzük, mert ugye ezek rendkívül távoli objektumok, akkor sokkal inkább visszalátunk a múltba. Olyan dolgokat is megragadhatunk, amiket szabad szemmel nem lehet. Mindenképpen szükség van erre a nagyon profi felszereltségre az asztrofotózáshoz? Nem, ez a jó hír, hogy nem. Igazából az asztrofotográfia az egészen egyszerű felszereltségi szinttel is elkezdhető, egy sima fényképezőgéppel is, hiszen amikor azt mondjuk, hogy asztrofotográfia, ez azt jelenti, hogy a világegyetemnek a megörökítése fotografikus úton, és azt én egy kis kompaktgéppel is meg tudom örökíteni. Hogyha én távolról lefotózom a Holdat, az már asztrofotográfia. Hogyha én lefotózom a Tejutat, ami gyakorlatilag egy darab kis fényképezőgép és egy állvány és egy hosszú záridős fotózás, az már asztrofotográfia. Egyébként itt érdemes is megemlíteni, hogy el lehet különíteni több részterületet. Az asztrofotográfiának mondjuk, ha innen a saját világunkból indulunk, a Földről indulunk, az első fázisa az asztrotájkép, amikor valóban egy sima fényképezőgéppel megörökítek valamit a Földön, és belekomponálom az eget is, az űrt is, és ezzel egy tájképfotót készítek, aminek a fő üzenete az űrből érkezik.
Bár elsősorban neves asztrotájképfotósként vagy ismert, úgy tudom, hogy földrajz szakos tanárként végeztél. Mi volt előbb, a tyúk vagy a tojás? Azaz a földrajzi tudományok vittek el a csillagok felé, vagy a csillagok a földrajz felé? Mind a kettő együtt volt szerencsés helyzetben már a gyerekkoromban is, tehát eredendően érdeklődtem a természettudományok iránt, tehát a földrajz is érdekelt, a csillagok is, és a fotózás is ugye a akkori technikai színvonalán. Ismerve a korábbi pályafutásodat, ahol kettős csillagok észlelésével foglalkoztál, sőt fel is fedeztél párat, hogyan fordultál az asztrotájképfotózás irányába? Kezdetben még tinédzser koromban nagyon vonzottak a kettős csillagok. Valami nagyon érdekes kis dolgot találtam abban, hogy ezek nagyon változatosak lehetnek ezek a csillagpárok. Nyilván ugye kettős, hármas, többszörös rendszerekről is beszélhetünk. Aztán egy idő után kevésbé a tudományos része vonzott az asztrofotózásnak, hanem átnyergeltem a szépség irányába, és itt kapcsolódott össze az a három komponens, amit említettem, tehát a fotózás, a csillagászat és a földrajz, amely tulajdonképpen az asztrotájképfotózásnak a témakörében fókuszálódott. Nagyon vonzott az, hogy különböző helyszíneken, különböző természeti és épített környezetben fotóztam, tehát ami egy részről már földrajz. Másrészt ugye föl voltam vértezve egyfajta csillagászati tudással, tehát könnyen kiszámítottam csillagképeknek vagy bolygóknak, égitesteknek az aktuális pozícióját, és mindez pedig ugye a fotózás vagy fotóművészet eszközével tettem a nagy közönség számára is láthatóvá. A következő lépcső az, hogy hagyjuk el a bolygónkat, az a saját naprendszerünkön belül objektumoknak a megörökítése, ilyen a hold, a nap, vagy akár az üstökösök, amik belépnek a naprendszerbe. Ezek már valószínűleg, hogy el is lehet képzelni, nagyobb műszaki hátteret igényelnek, de még mindig nem elérhetetlen. Tehát viszonylag egyszerű távcsövekkel, akár egy digitális tükörreflexes fényképezőgéppel, vagy egy kis kamerával ezeket meg lehet örökíteni. Kezi csókolom! Meg tudná nekem mondani, merre találom a Zseli doktor úr rendelőjét? Igen, hogyne, hiszen itt van a szomszédban az orvosi rendelő, és ott megtalálható. És ön tudja, hogy a doktor úr mással is foglalkozik, nem csak orvos? Hát hogyne, igen. 20 éve vagyok a doktor úr betege. Egyébként 21 éve költözött ide Nagyvenyimre. Ismerjük itt Nagyvenyimen, hiszen a házi orvosunk, és hát amellett csillagászkodással is foglalkozik. Elég szokatlan, hogy csillagászatról egy orvosi rendelőben beszélgetünk, mert ugyebár azt szívesen mondjuk, hogy ez egy életforma, de az semmiképp sem, hogy betegség. Hát valóban nagyon kevés orvos foglalkozik csillagászattal a tudomásom szerint. Az ember azt gondolná, hogy aki a csillagászattal foglalkozik, a könnyen elérhető, nagyon látványos égitestekről egyszer csak áttér a halványabb, nehezebben megfigyelhető objektumokra, de ahogy tudom, ez nálad éppen fordítva történt, tekintve, hogy téged az egyik leghíresebb hazai hold- és napfotósnak tartanak számon. Ez miért történt így? Hát nem volt ez mindig így. Régebben, amikor még a filmes korszakban kezdtem fényképezni, elsősorban a mély jelkeket fényképeztem, de újabban a könnyebb elérhetőség véget a nap-hold észlelésekkel többet foglalkozom. Mi a hold fotózásának a technikája? Talán ez már sokkal egyszerűbb, mint régen volt, ugyebár ezekkel az új felszerelésekkel, új műszerekkel, és arról nem is beszélve, hogy nincsen olyan amatőr csillagász, aki először ne a holdat szeretné megörökíteni. Bizonyos holdfázisoknál, a napfény különböző beesési szögénél előjönnek a holdnak kevésbé ismert részletei is. Hol van a határa itt a kihívásnak? Hát nagyon érdekes a hold, hiszen folyamatosan változik, csak úgy, mint a nap. Tehát azt mondhatnám, percről percre más részletek jönnek elő. És ha ismeri az ember igazából a holdat a térkép alapján, akkor a hold felszíni részletei, hold dómok, a kisebb krátereknek a fűrészfogas árnyékai,
azok nagyon szépen előjönnek. Természetesen a távcső felbontó képességében és a kamera felbontásában rejlik a kulcs. Persze a légkör nyugtalansága az sem mindegy, de minél nagyobb átmérővel fotózunk, annál nagyobb felbontást tudunk elérni. Nagyjából 1-2 km átmérőjű az a méret, amit a mi földi műszereinkkel képesek vagyunk lefényképezni és megláttatni. És ahogy elhagyjuk a naprendszerünket, ez az asztrofotózásnak a királynője, ez a mélyég fotózás, a mélyűr objektumok azok az objektumok, amik már a mi naprendszerünkön kívül fekszenek, akár a saját galaxisunkon belüli csillagködök, vagy akár, ha elhagyjuk a tejútrendszert, akkor a távoli galaxisoknak a megörökítése. Ez már nagyobb felszerelés igénnyel bír, de még mindig nem elérhetetlen. Tehát nem kell ettől visszariadni, ez egy nagyon-nagyon szépen megközelíthető hobbi. Én szerintem kis lépcsőkkel, ahogy az ember hozzátanul, elérhető egy nagyon magas szint is akár. Akkor gyakorlatilag ez egy hobbi a hobbin belül, magán a fényképészeten belül. Igen, ezt megközelíthető így is, vagy hogyha mondjuk az amatőr csillagászatot nézzük, és az amatőr csillagászatnak az egészét, akkor azon belül egy nagyon szűk, de nagyon markánsan körülírható részterület. 2009-ben fordultam az asztrofotózás irányába, és elindultam azon a rögös úton, ami minden asztrofotós végigmegy, amíg el tud készíteni olyan felvételeket, amik már tetszenek neki. És különféle berendezéseket alakítottam, szerkezeteket alakítottam át. Szervusz, Kriszta! Nagyon érdekes távcsövet látok itt. Mesélnél nekem egy picit róla, hogy mi is ez a fényképezőgép rajta, és mi ez a furcsa? Mechanika, ugye? Jó szót használom. Igen, ez a felszerelés, gyakorlatilag ez a mechanika, ez egy saját tervezésű, dőshajtású távcsőmechanika. Amit rajta látsz, az pedig egy lencsés távcső, egy átalakított fényképezőgéppel, amit azt kifejezetten asztrofotózás céljára alakítottam át. Itt megütötte a fülemet ez a szó, hogy átalakított. Akkor jól értem, te veszel egy fényképezőgépet, amit aztán szétszedsz, és a saját igényeid szerint rakod újra össze? Nem csak fényképezőgépet, hanem bármit. Ez már a többedik távcsőmechanikám, a többedik távcsövem. Mindegyiket szétszedtem, átalakítottam, mert nekem az úgy sohasem tetszett, ahogy más megálmodta. Én mindig úgy gondoltam, hogy jobbat ki lehet belőle hozni, és szétszedtem, átalakítottam csapágyazást, meg hasonlókat, amíg eljutottam odáig, hogy megterveztem egy olyan mechanikát, ami nekem a legmegfelelőbb, ezt a dőshajtású mechanikát. De ugyanúgy egyébként a fényképezőgépet is én nem úgy használom, hogy csak ráteszem a távcsőre és akkor használom, hanem úgy átalakítom, hogy a legjobb képminőséget adja. Ugyanúgy vezető távcsövet, meg mindent, amit itt látsz. Ez minden olyan, hogy át van alakítva. Különleges hangulatúvá változik az éjszaka a távcsövek mellett. A csillagászok ilyenkor átalakulnak. Azt tudja igazán, mit is jelent ez, aki már állt távcsövek mellett az éjszaka sötétjében, alig várva, hogy belenézhessen az okulárba. Az éjszakának ilyenkor, mondják, különleges illata van. A csillagászoknak ez az igazi beteljesedés, amikor a hosszas előkészületek után a tiszta égbolt alatt elkezdhetik a megfigyeléseket, vagy éppen az újabb és újabb expozíciókat. Ilyenkor nem érzik a hideget, a fagyot, vagy éppen az éjszaka langyos hőmérsékletét. Dacolnak a széllel, a párával, a hullámzó légrétegekkel, csak egyet éreznek. Azt az örömöt, amire oly sokat készültek. Az égbolt fényképezése milyen fejlődésen ment át az elmúlt időszakban? Hát ez azért olyan érdekes kérdés, mert a magyar asztrofotográfia az nagyon nagy nevű. Ez egy nagyon szép fejlődési ív, amit itt le tudtunk követni, és azt most is elmondhatjuk, hogy a magyar asztrofotográfia még a jelenben is nagyon-nagyon sikeres. Rengeteg fantasztikus asztrofotós van Magyarországon, nemzetközi sikerekkel, nemzetközi díjakkal, nemzetközi eredményekkel, de talán el lehet mondani azt, hogy nem a díjak az eredmények, hanem a munka és ebben megélhető élmény az, ami szerintem a leggazdagabbá teszi ezt a társaságot. És az, hogy ez most ennyire elérhető vált, tehát hogy az eszközöknek a
a fejlődésével és az áruk csökkenésével egyre inkább megragadható ez nagyon izgalmas szerintem. Hiszen olyan fotókat lehet most már készíteni, amiket mondjuk 10 évvel ezelőtt a Hubble-től láttunk, és akkor néztük az internetet, hogy te jó ég, micsoda képek. És most kimegyek a távcsövemhez, előhívom, és azt mondom, te jó ég, micsoda kép. És azt az élményt, amit mondjuk egy nemzetközi űrtávcső fotóján gyönyörködve megéltem, most megélhetem a saját fényképemnél, és ez egy nagyon nagy dolog szerintem. Ha jól tudom, akkor egy ilyen mesésképnek az elkészítése nem akár egyetlen éjszaka alatt történik, hanem akár napokig, hetekig vagy hónapokig készül egy ilyen kép. Nem ijesztő, hogy ilyen sokáig tart? Igen, ez valóban így van, tehát az asztrofotográfiában a képre ráfordítandó idő az nagyon-nagyon más, mint mondjuk egy hagyományos természetfotó esetén, amikor kimegyek, megtalálom a kompozíciót, klikkelek egyet, és akkor mondjuk az előmunka ott is biztos sok, de az a kép az egy 10 vagy egy 1000 másodperc, vagy 100 másodperc alatt készül el. Most az asztrofotográfiában nálunk itt órákról beszélünk. Tehát ahhoz, hogy ezeket a rendkívül halvány, egészen elképesztően távoli objektumokat minőségi módon meg tudjuk jeleníteni, ehhez egy-egy objektumra 2, 3, 4, 5, 10, 20, akár 30-40 órát is rá kell szállni. Ez nagyon-nagyon hosszú idő. Az az igazság, hogy ez nem ijesztő, de igényel egyfajta türelmet. Meg egyfajta olyan hozzáállást, ami ebben a mai rohanó világban nem feltétlen alapállapot egy emberben. Az asztrofotózásnak jelentősen nagyobb az eszközigénye, mint a vizuális megfigyelésnek. Jól tudom, hogy a kiegészítők is ugyanolyan fontosak? Az asztrofotózáshoz természetesen több eszköz szükséges, több dolog szükséges. Hát eleve itt van már az, hogy maga a képrögzítő eszköz, vagy valamilyen fényképezőgép, vagy kamera, amivel a felvételt elkészítjük. Komolyabb felvételekhez használnak a csillagászok speciális, úgy hívják, hogy CCD kamerát. Ez kifejezetten, ez is egyébként egy digitális eszköz, de kifejezetten csillagászati felvételekhez van optimalizálva, és úgy van elkészítve, hogy ezekre legyen jó. Amiben ez többet tud igazából egy tükörreflexes gépnél, hogy ezeket meg lehet vásárolni fekete-fehér kiadásban is. Tehát ez nem készít színes képet azonnal, hanem fekete-fehér képet készít. Viszont speciális szűrőket bele lehet rakni a fényútba, és akkor különböző hullámoszokon lehet rögzíteni a képeket, és abból lehet összeállítani a színes felvételt. Említetted a hosszú expozíciós időt. A Föld forgásából adódóan nem mozdulnak el a csillagok a fényképen? De természetesen elmozdulnának, hogyha nem használnánk speciális technikát ehhez is. Mint tudjuk, a távcső mechanikák azok felszerelhetőek óragéppel. Ez az óragép ez azt a célt szolgálja, hogy kövesse az égbolt elmozdulását. Általában ezek az óragépek azonban nem elegendően pontosak a követéshez, ahhoz, hogy mondjuk tényleg egy akár 5-10 vagy akár több, még hosszabb expozíciós felvételt el tudjunk készíteni, ezért szükség van egyéb kiegészítőkre is. Tehát ez egy rákfenéje az asztrofotózásnak, hogy tényleg ezt a leghosszabb expozíciós időknél is megoldjuk, hogy jó legyen a követés és pontszerűek legyenek a csillagok. Ma már, amikor az egész életünk az internet körül zajlik, és gyakorlatilag a távcsövet a világ bármely pontjáról, a fűtött szobából lehet irányítani, nem vészel egy kicsit a fényképezés élménye? De. Ha nem figyel el az ember, akkor elvész. És egyébként ez egy veszély is. Én látom azt, hogy ahogy egyre inkább olyan felszereléseket tudunk megvásárolni, amik könnyebbé teszik a dolgunkat, és egyre letisztultabb asztrofotográfiát lehet végezni, azzal annyira technikaivá válik, a technikai oldalról lehet megközelíteni ezt a műfajt, hogy megvan ez a veszély. Az asztrofotográfiában a legszebb rész az a saját időnk, amit az ég alatt töltünk el. És ez igaz akkor is, hogyha mondjuk valakinek van otthon egy csillagdája, és ő kislattyog a saját csillagdájába, és meleg szobában csinálja ezt, és igaz akkor is, hogyha valakinek erre nincs lehetősége, és mondjuk kivonul valahova, és kitelepül valahova. Úgyhogy egyébként én azt gondolom, hogy ez a világ, ez akkor is elérhető, hogyha egyébként kopik el, ahogy előbb mondtam, a lehetőség, mert legfeljebb rá kell szállni több időt. Utazni kell, akár csak a közelbe vagy távolba, de mindenképpen tehetünk azért, hogy olyan eget találjunk, ami még minőségi. Miért fotózzák a csillagászok az eget? Miért fotózzák a csillagászok az eget? Hát,
Annyi motivációs háttere van ennek szerintem. Ki megtalálja magának az okot és az indítékot is, de ez valószínűleg egyfajta belső evolúció is. Tehát az asztrofotográfia megint csak visszautalva arra, amit előbb mondtam, pont azért nem nagyon sok időt igényel egy képnek az elkészítése, elég sok önismereti kérdést vett fel közben. És az asztrofotósok maguk is elég nagy egyéniségek, és csiszolják is egymást, én azt gondolom ebben. Én is megtapasztaltam ezt sokszor, úgyhogy kikristályosodik aztán egy olyan viszonylag hitelesnek mondható belső motiváció a végére. Nagyon veszélyes az, hogy könnyű eredményesnek lenni benne, mert ugye viszonylag szűk terület, és az egy picit elviszi a fókuszt a lényegről. De hogyha figyelünk rá, és egy olyan irányba visszük, ami az amatőr csillagászatnak az alapelveit nem tagadja meg, akkor ez egy nagyon-nagyon szép hobbi, és egy nagyon-nagyon szép, akár még tudományos munka is válhat belőle, ha valaki mondjuk erre érez affinitást, és az egész hitelessége akkor megkérdőjelezhetetlen. Hogy is mondtuk filmünk elején? Az éjszaka csodái mellett nem tudunk egyetlen várándítással elmenni. Mindenkit valahogyan megérint a csillagos égbolt látványa. Most, hogy utunk végéhez közeledünk, láthattuk, hogy ez valóban így van. Állni karbatett kézzel a csillagok alatt, hallgatni az éjszaka csendjét, semmihez sem fogható élmény. Azok az amatőr csillagászok, akik már megtanulták szeretni az univerzumot, akik szabad szemmel vagy távcsővel már képesek tájékozódni az égbolton, jól tudják, hogy ez nem egy öncélú tevékenység. Azt hihetnénk, sőt néha hisszük is, hogy dr. Kulin György óta ez alapjaiban megváltozott. Aztán egyszer csak azon kapjuk magunkat, hogy pillanatok alatt alkalmazkodunk a rohanó változásokhoz, és a ma amatőr csillagászát is ugyanaz a hit és odaadás vezeti, mint elődeinket. A csillagos ég páratlan varázsa. Jól ismerjük a híres mondást, miszerint az égbolt mindenkié. Ám ahogy láthattuk is, sokan vannak, akik miután életükben először belenéznek egy távcsőbe, már azt érzik. Az égbolt az övék is. Ez az, amitől igazán hitelessé válik egy amatőr csillagász. Nézd, én azt hiszem, hogy ahogy említettem, ez egy nagyon jó opció, úgyhogy nagy szeretettel és nagy tisztelettel minden fiatalt arra biztatok, hogy igenis vonuljon ki az égbolt alá, és saját szemével győződjön meg a csillagos égbolt csodáiról.